A bivajok korában a karika állatkínzás. Vagy mégse? Először is azt szeretném elmondani, hogy ők mentett állatok, ők vágó bikák voltak eredetileg, és azzal, hogy itt én dolgozok velük a gazdaságomban, tulajdonképpen megmentettem az életüket. A karika leginkább azért kell, mert forgalomba hajtom őket kocsiban, és a Kressz szabályai szerint szarvasmarhaféle nem is léphet forgalomba orrfogó vagy karika nélkül. Ez egyfajta vészfék a kezemben, ami nem is azért kell, mert félnének a járművektől, hanem mert ha már ismernek egy utat, akkor ők azt önállóan képesek teljesíteni, és hogyha mondjuk sietnek hazafele, akkor hajlamosak arra, hogy akár egy kereszteződésbe, körülnézés nélkül kihúzzák a kocsit. De minden eszköz annyira durva, amennyire azt az ember durván használja. Egy karikával is lehet nagyon finoman kommunikálni, sőt igazából az esetek 90%-ában nem is kell a hajtószárat használjam, hanem ők szóra teszik a dolgukat. A fiatal állatok tanítása nem is a karikával történik, hanem kötőfékkel megtanulnak mindent, ki lehet őket kötni, lehet őket vezetni, föladják a lábukat, meg lehet körmölni, illetve be vannak kocsizva, és amikor mindez már jól megy, akkor kapnak karikát az órukba, és a forgalomba már karikával mennek ki. A behelyezés altatásban történik, így az állatok nem éreznek fájdalmat, amikor ezt beteszem nekik, és a munka csak akkor kezdődik meg, amikor már teljesen begyógyult. Ez nagyjából úgy viselkedik, mint az embernek a fülbevaló, azt leszámítva, hogy a bivajóra egy nagyon erős porc, ezért nem olyan érzékeny, mint hogyha egy embernek a fülét húzogatnám. Úgyhogy megértem, hogyha egy olyan embernek, aki nem dolgozik ilyen nagy állatokkal testközelből, annak furcsának tűnhet ez, hogy ilyen eszközökkel dolgozunk, de remélem ezután a videó után mindenki egy kicsit megértőbben fog ehhez állni. Köszönöm.